Örülök, hogy itt vagytok Váradon végre! Nagyon nagy örömmel jöttünk, és köszönjük szépen a meghívást. Olyan helyre hoztunk, ami Nagyváradnak valamilyen szinten egy jelképe, ez a Románia legnagyobb barokkpalotája. Látod a hasonlóságot a Debrecenivel amúgy. A templom előtt a Szent Lászlónak a szobrát láthatod, Nagyvárad alapítója. Ez egy nagyon régi park, ez azóta létezik, mióta megépült a templom, és mellette a barokkpalota. Múzeum is működik a palotában, például holnap este lesz a múzeumok éjszakája, úgyhogy egész éjszaka nyitva lesz. Szeretettel várunk benneteket, hogyha itt tudtok lenni. És nem messze a templom másik oldalán pedig van a kanonok sor. Ez a 3 épület alkotta Nagyváradnak a barokk város részét, és nagyon-nagyon híres volt annak idején, hát a 18. században történt ez Mária Terézia idején. A gyógynövények és a tudomány, ez két egymással teljesen ellentétes fogalom, nem? Nem. Miért nem? Nem, azért nem, mert a gyógynövényeknek a tanulmányozása az nagyon régi időkre vezet vissza. Napjainkban a tudomány egyre inkább figyelmet fordít a gyógynövényekre. Részben azért, mert a betegek, illetve az egészséges emberek is, hiszen a gyógynövények nem csak a betegség gyógyítására, kezelésére, hanem a betegségek megelőzésére is szolgálnak. Éppen ezért a mai evidenciákon alapuló gyógyászatba nagyon pontosan beleillenek a gyógynövények, abban az esetben, hogyha a hatóanyag tartalmukat rendkívül pontosan feltérképezzük. Létesítettek egy bibliai kertet, azt fogjuk megmutatni nektek. Tehát a Bibliában megemlített összes gyógynövény be van telepítve itt, meg növény is. Nem tudom, vannak-e Debrecenben ezek a növények telepítve, vagy nőnek-e? Megnézzük, táblával van jelölve, románul és magyarul is le van írva a növény, latin neve is meg van Látod, említve. benne van még egy idézet is a Bibliából, hogy hol jelenik meg a hamvas cipruska. Hála legyen Istennek, aki mindig diadalra segít minket Krisztusban, és az ő ismeretének jó illatát minden helyen elterjeszti általunk. Gyönyörű. Közös céljaink vannak, hiszen célul tűztük ki azt, hogy felkutatjuk azokat a gyógynövényeket, amelyek határon innen és határon túl vannak, illetve a Kárpát-medencei gyógynövény kincs feltérképezésére különös figyelmet fordítunk. Ezek kolostorkerti növények is, mert a középkorban kötelező volt minden kolostorban, ugye, hogy létezzen a növénykert, a gyógynövénykert. Hát egyrészt gyógyításra, vagy leginkább gyógyításra használták. Igen. Na hát ez a kis pásztortáska viszont itt van. Tehát megtaláltuk az első növényünket, amit tanulmányozunk itt, mondjuk nincs beültetve, de itt van a pásztortáska. Több célja van ennek az együttműködésnek. Részben az, hogy sugározunk egyfajta komplexitást a felhasználók felé, hogy a gyógynövény az nem csak egy hatóanyag, nem csak egy teja, hanem gyakorlatilag egy komplex gyógykezelési elv, vagy akár filozófia, hiszen a gyógynövénnyel kapcsolatban a közös teázások, azok akár barátságokat is építhetnek. Pedig még ehhez hasonló sem volt Nagyváradon, úgyhogy nagyon örülünk neki. Ki szoktunk jönni ide a hallgatókkal, mi azért úgy végignézegetjük, meg megbeszéljük őket. Ezt nem engedem, hogy leszedjék a herbáriumba, amit amúgy nekik még kötelező. Terveztünk, tudjátok, egy ilyen közös nagyváradi debreceni egyetemi látogatást, ami sajnos a pandémia miatt meghiúsult. Ezt felélénkíthetnénk. Ezt mindenképpen. Igen. Diákokkal csináljuk? Diákokkal együtt. Hát igen, egy olyan, hogy vigyünk egy pár diákot mi is, és akik... Meg mi is ide. Igen. És akkor együtt Szeretettel átjönünk. várunk benneteket, és És akkor ezt megmutatjuk nekik. Persze. A Debreceni Egyetemnek régóta fókuszában van a gyógynövény. Ugye egyrészt a természettudományi karon, az agráron, a gyógyszerésztudományi karon, de azt gondolom, hogy az általános orvostudományi karon is foglalkoznak gyógynövénykutatással. Rektor úr különös figyelmet fordít a funkcionális élelmiszerfejlesztésre, az úgynevezett medical foodoknak az fejlesztésére,
a gyógynövényekkel való kutatásokra. Ezért én azt gondolom, hogy az utóbbi időszakban, hogyha visszatekintek, az elmúlt 5 évre a gyógynövényekkel kapcsolatos kutatások rendkívül dinamikusan fejlődnek. A bíborkas virág, az echinacea Látod, benne van purpurea. a Bibliában. Ezt nem is tudtok. Gyönyörű szép. Gyönyörű szépen fejlődik. Nem sokára virágzik. 2-3 hét és virágozni fog. Na, akkor is el kell jönni, Akkor is megnézni. eljöttök megnézni, mikor virágzik. Én itt nagyon jól érzem magam, meg egy pár növényt még így föl is ismerek, de hol vagyunk most egyébként? Ide kerülnek azok a növények, amit begyűjtünk, bárhonnan is, a spontán vagy a termesztett flórából. Itt azonosítjuk őket, és rendszertanilag besoroljuk. Ez nem mindig sikerül, csak a makroszkópikus, tehát ránézésre nem mindig tudjuk helyesen besorolni, ezért használjuk a mikroszkópot, metszeteket készítünk, és az alapján, az anatómiai és morfológiai tulajdonságaik alapján helyesen megpróbáljuk besorolni a növényeket. A Debreceni Egyetem leghíresebb épülete előtt sétálunk egyébként. Ez a főépület, amikor én itt elsétálok, mindig nagyon büszke vagyok arra, hogy a Debreceni Egyetemen dolgozhatok, mert annyira szép. Ib Miklós tervei alapján készült, gyönyörű szép épület. 13 kara van egyébként az egyetemnek, köztük egy a gyógyszerésztudományi kar, aminek a hallgatói létszáma folyamatosan növekszik, és egyébként jelentős a külföldi hallgatói létszám is. Szinte alig van olyan ország, ahonnan ne lennének hallgatóink. Ugye az egyetemnek a 3. missziós tevékenysége az igen jelentős és nagyon fontos. Nagyon fontos azért, mert nagyon sok olyan Európai Uniós pályázatot írnak ki, ahol az egyetemeknek a gazdasági szereplőkkel kell együttműködni. És olyan innovatív kutatásfejlesztési eredményeket kell elérni ezeknél a pályázatoknál, amelynek a társadalmi és az üzleti hasznosíthatósága mérhető és jelentős. Különleges hangsúlyt képez az, ahol a társadalom hasznára tudunk lenni az innovatív eredményekkel. Ez azt gondolom, hogy nem csak Magyarországon, hanem a határon túl is Persze. nagyon fontos, és kifejezetten támogatják azokat az együttműködéseket, amelyek határon át nyúlnak, tehát ezért is vagyunk milyen szoros együttműködésben és barátságban, mert hiszem és vallom azt, hogy ha barátok is vagyunk, akkor nagyon felerősödik a kreativitás, és sokkal innovatívabbak tudunk lenni, mint hogyha egyébként ez csupán csak egy munkakapcsolat lehetne. Hogy jön a képbe Nagyvárad? A Kárpát-medencei együttműködés prioritás a projekt célok között, ezért én azt gondolom, hogy nem árulok el titkot azzal kapcsolatban, hogy rektori küldöttséggel voltam kint Nagyváradon, körülbelül egy 10 évvel ezelőtt, ahol megismerkedtem Tündével és Anna Marival is, és a barátságunk tulajdonképpen erre az időszakra tevődik, illetve itt kezdődött. Aztán nagyon szimpatikusnak találtuk egymást, és magát a témákat is, amiket ott bemutattunk ezen a 2 rektor találkozóján, és folyamatosan tartottuk a kapcsolatot. Aztán utána az együttműködésünk tovább fejlődött, hiszen közös kutatásokat, közös pályázatokat találtunk, és a tudományos élet, a közös kutatás, mire észbe kaptunk, egy igen mély barátsággá fejlődött. Pedig 70 kilométer választja el önöket egymástól. Ez De lehet sok is, lehet kevés Ez is. kevés, én azt gondolom, hiszen nagyon jól lehet közlekedni a 2 város között, és hogyha az az igény megvan, hogy átjárjunk egymáshoz, illetve vannak közös céljaink, akkor a távolság az nem legyőzhetetlen. Pontosan a növényfajt meghatározzuk, ahhoz nagyon sok esetben szükség van a mikroszkópos vizsgálatra is. Volt már olyan, hogy valami meglepőt láttatok a mikroszkópban? A mezei zsurlónál, amelyik a magyar és a román gyógyszerkönyvben is szerepel, mint hivatalos gyógynövény, az oldal elágazásai a szárnak, és meg is mutatnám akkor most, jó, gyorsan, te is mindjárt látni fogod,
mert a mikroszkópunkon kamera van, és hogy a diákoknak is ezzel könnyebbé tesszük a dolgukat, akkor ők is látják. Ez most itt a főszár, ami látszik, és itt lesz most az oldalszár. A gyógyszerkönyv szerint, ahogy itt látható, 4 oldalszára kell legyen, 4 felé kell ágazzon az oldalszára, és amikor 2019-ben, amikor készültek ezek a preparátumok, mikor leszettük a növényt, akkor észrevettük, hogy lehet 5, ahogy itt látható, 5 oldal elágazása, itt is az 5 látható, vagy pedig 6 oldal elágazása is. Ez egy olyan morfológiai különlegesség, ami a hatóanyag tartalmán nem változtat a növénynek, tehát gyógyszerészeti szempontból ennek nem volt érdekessége, mert megvizsgáltuk persze, hogy a hatóanyag tartalom az mennyi, az például ugyanannyi volt benne, viszont ez botanikai szempontból nagyon érdekes. Mi írtuk le először ezeket az érdekes tulajdonságokat, és meg is jelentettük egy nemzetközi folyóiratba, elég nagy sikere is lett a cikkünknek. Isteni növény. A kozmosz, a teljesség, az emberi elme jelképe a mezei zsurló. Földtörténeti szempontból elképesztően ősi. 350 millió éves maradványait is megtalálták a kutatók. Mágikus erejében az emberiség hajnala óta hittek. Ahogy Plinius írja, a görögök sok mindent értenek erről a növényről. Olyan csodálatos természetű, hogy egyetlen érintésével megállítja a beteg vérzését. Melius úgy tartotta, a zsurló az istennyila. A néphiedelemben a termékenység varázsitala volt. A gyermekre vágyó nő is zsurlóból készült párnán hajtotta álomra a fejét a könnyebb fogamzásért. Senkit ne tévesszem meg, tüskés, barátságtalan külseje mélyreható erőt takar. Egészen a talajvíz szintig nyúlnak a gyökerei, ez körülbelül 6 métert jelent. Kora tavasszal fejleszti termőhajtását. Barna színű, csúcsos spóratartója van. Később jelennek meg mélyzöld meddőhajtásai. Levelei dárdaszerűen magasodnak a patakok mentén, a tavak partján. Innen való népi neve a békaláb. Vigyázni kell, hogy ne keverjük össze a mérgező fajtáival, mert ugyanazt a környezetet kedvelik. A mocsári zsurló azonban nyáron fejleszt spóratartót, míg a mezei zsurló már tavasszal. A nyári meddőhajtását gyűjtjük júniustól szeptemberig. A régiek a zsurlóvizét mindenféle nyavajára alkalmazták. Vérhasra fogyasztották. Gargarizáltak vele, orvérzés ellen használták. Legalábbis erről írnak a régi farmakopeák. Fejfájáskor, magas lázra és székrekedésre is ezt fogyasztották. Azóta elismert gyógynövény. Főzete vizelethajtó, illetve vesetisztító hatású. A bükki füves ember Szabó Gyuri bácsi szerint vesehomokot és kisebb veseköveket is lehet oldani, már napi 2-3 csésze teával. Tudományosan bizonyított vizelethajtó hatású, főleg visszatérő húgyhólyaggyulladásban. Ezen kívül vesekő képződés gátlására is javasolják. Szív- és veseelégtelenségben ellenjavalt. Szeretném még meghívni persze az egyetemnek a főépületéhez. El fogunk menni a kampuszba. Most egy nagyon nagy felújításon megy keresztül, tehát nagyon nagy változások és nagyon nagy fejlődés történik az egyetemen belül. Épületekbe és felszerelésbe is, és tehát szerencsések vagytok, mert ezt most pont meg fogjuk látni, tehát ezt a pontját az egyetem fejlődésének. Romániában már hány gyógynövényt sikerült így ilyen alaposan feltérképezni? Körülbelül Romániában 400-450 gyógynövényfajt ismernek el, amiről tudjuk már, hogy gyógynövények. Ezeknek csak egy nagyon kicsi töredékét, 20-30%-át ismerjük pontosan. Magyarországon 400 gyógynövényt tartanak számon, ott is ugyanez a helyzet. Hoztam mindenkinek egy kis meglepetést, egy kis tavaszváró ajándékot, amit általában Romániában szoktak adni a nőknek március 1-én. Ezek a neve Márciuska, és akkor mindenkinek kiválasztottam egy hozzáillő ajándékot, és kezdem Ildikóval, jó? Ki is bontom neked. És Ez egy kitűző, egy hóvirág Jaj, de kitűző, jó. aminek van egy kis De köszönöm virága. szépen. Akkor Pálmának is ugyanezt, hóvirágocska, tessék. Átocska. Köszönöm szépen.
Hölgyeim, ki választotta az előételt? Én választottam. És mit szeretnél, vagy mi lesz benne? Hát egy könnyű salátát, mert még mindig nagyon jó idő van és meleg. És milyen gyógynövényt rakjunk bele? Én a körömvirágot szeretem a legjobban, mert nagymamámra emlékeztet. Nagymamám termesztette a körömvirágot, igaz, hogy nagyon pici kertje volt, de az egész utcát ellátta a körömvirágból készült kenőccsel, illetve különböző szárított részekből készített valamilyen teját. Bárkinek bármi baja volt, akkor mindig Marcsi nénihez fordult, és gyakorlatilag ellátta az egész utcát. Hát akkor az biztos, hogy egy nagyon mutatós virágelemünk lesz ezen az előételen. Hogy képzeled el, hogy fog ez ízben összeállni? Egy citrusos, olivás, valamilyen könnyebb dressinget fogunk hozzá készíteni. Ugye nyilván megjelenítjük a körömvirágot, és egy kis csavart én tennék még bele, egy kis sajtot valamilyen formában, mondjuk egy kék sajtot. Mire előételről beszélünk, egy kis kesernyés csavart is fogunk beletenni, egy olasz roppanós salátát fogunk, egy radicsiót beletenni, meg hát zöld salátákat. Kedvencem. Nem is tudtad, hogy nagyon rajongok az olasz ételekért. Látod? Rám nézel, és rögtön a mediterrán életérzés jut eszembe. Úgyhogy a salátát, én ezt képzeltem. Lenne nekem is egy javaslatom. Ma reggel még találtam a kertbe pásztortáskát, és ennek a szárán lévő levelek, ezek az alsó levelek, picit a rukolára hasonlító ízük van, savanykásak, szerintem a mediterrán salátában nagyon finomak lesznek, és hát a növény egész részét lehet használni, de én most a salátának csak ezt a levelét gondoltam, hogyha beleegyezel, hogy ezt is tegyük bele. Én leszek a felelős a salátáért akkor. Jó, Persze, jó. természetesen odaadjuk Jánosnak. Azért is hoztam a pásztortáskát el, mert hát ez is az egyik növény, amit együtt kezdtünk el már kutatni, és későbbiekben majd lehet, hogy gyógyszert is állítunk elő belőle, de most egyelőre főzünk, és akkor lássuk, hogy milyen finomság lesz belőle. Nagyon sok gyógynövényt, mivel helytelenül használják, ezért nem jelentkezik semmilyen eredmény, tehát az orvos kollégák azt mondják, hogy ez nem is jó semmire, és akkor már nem ajánlják a betegeknek. Más szempontból viszont nagyon sok olyan gyógynövény van, amiről bizonyított a hatóanyagtartalom, bizonyított a hatása, ezeket viszont nem ajánlják, mert még nem ismerik őket annyira.